Tokálna vagyok, és hoztam nektek egy tokabokás videót, és tudom, hogy letöröltem a videóimat, csak nem annyira tetszettek, bocsi, de újból elindul az évad, szóval egy részben várjátok, csak már, bocsánat, előről, szóval egy évadban ugye több sorozat lesz, és úgy döntöttem, hogy egy sorozat lesz 20 rész, szóval ha tetszik, akkor nyugodtan iratkozzatok fel rám, és nyomjátok meg a lájkot, mert úgy tudom, hogy tetszik, és akkor minden hétvégén fog kijönni egy tokabokás sorozat, vagy rész, és akkor el is kezdem, nem is húzom tovább a videót. Reggel. Bocs, csak itt aludta a lánynak az egyik barátnője. Milyen szép, csodás reggelünk van ma. Édesem, jó reggelt, édesem! Úristen, mi az? Felkelted a gyerekeket? Hát, fel kell kelni. Most mi lenne? Ja, értem. Most ezért ébresztettél föl. Jó, nem baj, menjünk akkor. Mit szeretnél, hogy felébresztettél? Hát na, mondom, szóval reggelit kell csinálni, el kell menned a boltba. De zárva van a bolt. Jó, akkor a kis boltba, most a Szlomóból tudom, hogy zárva van, de el kell menned a kis boltba 1 óra út. Mi? Nem, én ezt biztos, hogy nem. 1 óra? Miért sok? Dehogy is, miért lenne? Tudod, ez nem sok, ez kevés. Ja, jó, megijesztettél, akkor csináljunk reggelit. Jó? Amit adok, azt vágd föl. De mivel? Hát, mindjárt adom. Ja, jó, oké. Várjál, keressem. Oké, és akkor adok. A kicsi most, dinnyét fog enni, mert múltkor is azt akart. Ja, kacok, bocsi, hogy akadozik, nem tehetek róla, bocsánat. Jó, felvágtam, átadod a tányérját. Jó, el van most, csak nincs csöpögtetőnk. Jó, és rakj le az asztalára. Jó. Oké. Azt nem úgy kell, azt ki kell bontani, de nem baj. Ezt kicsi vízbe meg kell főzni. Csak jó, mindegy. És ebbe rakunk egy ilyent, meg egy kis krumplit. Ez lesz a nagylányi.
Én meg paprikát teszek, bocsi. Szóval, te mit teszel? Akkor én is eszek veled paprikát. Akkor vágd föl. Én megeszem a zöldet. Jó, én meg akkor én meg a pirosat. Okés. Jó, adok tányért. És erre rakd rá ezt. Erre meg rakd rá ezt. Oké, azt meg rakd vissza a helyére. Jó. A Noéminek, meg a barátnőinek. Az a barátnő, mert ő ezt szereti. Noémi meg persze pont az ellentétjét, de nem baj. Jó. Ezt a paprikát meg visszarakom a hűtőbe. Jó. Jó, ígyuk meg a kávét a teraszon, és utána meg ébresszük föl a gyerekeket. Oké. Úgy olyan jó, hogy ilyen teraszos házba költöztünk. Ja, szerintem is, összetudám a bögrém. Hát akkor menjünk vissza, rakjuk le a bögrét, és káltsuk fel a gyerekeket. Jó, csak előtt én még gyors felöltözöm. Hát nem csak te. Jó, én is most ezt fogom felvenni. Ja, meg majd gyors, majd le kell még szedni a szárítót. Dorottya, jó reggelt! Jó reggelt, Dorottya! Jó reggelt, anya! Jó reggelt, apa! Hogy aludtál? Szuper jó aludjam. Nagyon éhes vagyok. Éhes vagy? Elhiszem, gyere, vedd fel ezt a kis flamingós rucikádat. Apa, addig meg én felébresztem a lányokat. Lányok, gyertek! Ébresztő! Hasatokra süt a nap. Anya, muszáj felkelteni. Annyira fáradt vagyok. Jó reggelt! Úristen, én hol van? Ja, tényleg itt aludtam. Bocsi. Semmi gond, megszoktuk. Gyors szellőztetek egyet, jó, addig öltözzetek fel. De mit vegyünk föl? Aj, Noémi, kérlek, ne kezd. Én ezt. Ez szerintem jó lesz. Majd evés után tapozhatok. Mikor lesz kész a reggeli? Már kész van, azért keltettünk föl benneteket, hogy menjetek reggelizni.
Ja, jó, oké, nem tudtuk. Ó, szia, Hugi. Szia, Noémi. Ja, beje. Okay. A paprikát arrébb veszem, mert az a miénk. Csak nem tudtuk hova rakni. Várjátok gyerekek, mert én kicsit ügyetlen vagyok, de nyugodtan üljetek csak le, mindjárt végzek. Oké. Kérhetünk laktózmentes tejet? Persze, csak üljetek le. Oké, ülünk. Hát ezt észrevettük. Pohárba adom, jó? Mert abba isszuk. Várjatok, csak én már ezt az egész kocsit hozom. Szóval laktózmentes tej. De ha van koffeinmentes kávé, azt is kérhetünk. Reggel ti még ne igyatok kávét. Jó, mi ide ülünk. Biztos? Jó, egy pohár. Akkor üljetek le, egyetek. De finom. Ez nagyon finom, ez isteni. De jó, én dinnyét kaptam. Imádom a dinnyét. Kicsikém az dinnye, nem dinnye, ki se tudom mondani. Elviszed a gyerekekkel? A kanapéba? Hát a nappaliba? Igen. Gyertek gyerekek. Jó, mi ide ülünk, üljetek le. Fájadt vagyok, kihúzzam a kanapét? Nem. Jó, mi majd utánuk eszünk. Oké. Ezt beviszem a nappaliba, hogy tudjunk enni. Drágám. Köszi. Nincs mit. Jó, a cuccok is készen vannak. És amíg pakol az anyuka, annyit elmondok nektek, hogy egy videó a max 20 perces lesz. Jaj. Gyerekek, ma nem megyünk sehova. De miért? Kislányom. Jó napot! Bejöhetek? Már benn van, de igen. Hannáért jöttem. Oké, és menj csak, Hanna. Szia Noémi, szia Dorottya, sziasztok! Miközben tévéztek, beesteledett.
Anya nagyon hűvös van. Jaj, hát beesteledett. Gyors becsukom az ablakot. Menj lefürödni. Oké. Fürdés után. Na, felveszem a pizsamám. Nagyon elfáradtam. Hát kicsi lányom, azt elhiszem. Jó éjszakát. Jó éjszakát. Halljátok? Pizsoma legalább. Reggel fürödjetek le, akkor nem tudom, mit bánom én, de legalább pizsoma. Azt azért vegyetek föl. Jó, buci. Oké. Jó ét, anya. Jó ét, kicsim. Jó ét, drágám. Jó ét. Hát köszönöm, ennyi is lett volna ez a videó. Ha tetszett, like, ha nem tetszett, dislike, és nagyon szépen megköszönném, ha feliratkoznátok, és ha meg lesz ezen legalább a 20 like, mivel még tudod, kezdő vagyok, szóval nekem még az is elég, akkor tudni fogom, hogy második rész legyen-e, és fogok is kirakni. Csak azért kérem a lájkot, hogyha tetszik, akkor nyomjátok meg, és akkor majd hétvégén jön ki az új rész. Még ezen a héten, mert most hétköznap van, sajnálom, hogy nem hétvégén kezdtem, de most alszanak, és akkor hétvégén megjön ki az új Tokaboka sorozat. Sziasztok!